Bocsánatot akar kérni? Semmi nem ugyanolyan New York óta. Tapasztaltam dolgokat, amik megnyitottak. Nem tudok aludni. Ha mégis, akkor rémálmaim vannak. Őszintén, legalább 100-an akarnak megölni. Remélem, meg tudom védeni azt, ami a legfontosabb. Van, aki terroristának hív. De én inkább tanárnak tartom magamat. Sajnálom, Mr. Nem lesz még egy ilyen, esküszöm az Istenre. Istenre esküszöm. Velem jobban jártál volna. Én vagyok a jövő. Ez nem bűnözés. Ez ellenséges megszállás. Az oroszok ezt úgy veszik, mint egy hadüzenet nélküli háborút. A bűnbak maga és a csapata. Az elnök beindította a Phantom protokollt. Elhatárolódtak a teljes IMF csapattól. A miniszter halott. Csak mi 4-en maradtunk meg a csapatból. Mindenki, aki kapcsolatban áll vele, hasznos lehet információforrásként. Vagy a célszemélyel térünk vissza, vagy sehogy. És hogy akarod végrehajtani? Kiiktatjuk. Ja, kiiktatjuk, de tudod, diszkréten. Diszkréten. Van egy aprócska bökkenő. A szerverterembe kívülről kell behatolnunk. Nunk? Én a gépet kezelem. A törvény nem segít. A becsületes zsaru olyan, mint a veszett kutya. Pusztuljon. Nem lőhetsz le. Zsaru vagy. Már nem vagyok. Szervezek egy osztagot. Hallgatom. Egy kis csapat. 5 vagy 6 ember. Ők 40-en vannak. Egyszer úgyis meghalunk. Senki nem tudja majd, kik voltunk. Ez nem nyomozás. Ez háború. Megtörtént eset alapján